va da solo il macedone, punta alla porta, limite dell'area, si gira Elmas, poi tocca per Di Lorenzo, si chiude l'1-2, Elmas gira di prima e fa 3-0 al 79esimo, partita in cassaforte per il Napoli. Csimbe ment, de megoldja Vajda egy szép csellel, és még mindig nála. És meglátja Molnárt. Molnár fejjel középre, az helyzet! Remekül változtatott. Itt nincsen les. Molnár kapja a labdát jól Vajdától. Okosan középre fejeli. És David Babunski, aki betalál. 42ο λεπτό, ο Τρισκόσκι εκτελεί, σημειώνει το έκτο του γκολ στο πρωτάθλημα και η ΑΕΚ. Jedne pogreške rodila za Dinamo, Petković za Ademi, Ademi ima priliku potvrditi pobjedu Dinama i to će napraviti Arija. Ćemo sada, evo, ova greška Puclina je ponudila priliku za Baturinu, on je dao za Petkovića, Petković zna i može to odraditi na ovaj način, ništa ne opisuje toliko dobro Arijana Ademija kao dolasci iz drugoga plana u sredinu, odnosno ulazak prema naprijed i realizacija. Marike, még ott van. Ferenci zárkózik. Sós a bal oldalon. Sós beközépre, Babunski gól! Tegyük hozzá, Sós mintaszerűen kanyarította középre a labdát. 5 méterről nem okozott gondot. Mance indulna. Szappanos, Babunski, üres a kapu. Babunski emel, benn is van. Jön, és nagyon rosszul, hát odarúgja az ellenfél mellére. Ezért pedig nem lehet visszaérni. Sem Szappanosnak, sem a védőnek. Nagyon jól fölismeri a lehetőséget Babunski, és ballal se predstavlja u najvećem hrvatskom derbiju, lopta tamo prema Ademiju, Ademi je pronašao i pogodak, Dinamo vodi 1-0. Tu s Hajdukom, da vidimo ponovno puno promjena mjesta, vidite da je Petković skroz van kaznenog prostora, ali na mjesto napadača se na neki način zapravo ubacio Ademi i krasno sve to riješio za